milyen veszélyei vannak annak az esetnek, hogyha a rendezvényünkön nincs egy felelős személy, aki kézben tartja és koordinálja a rendezvényünket. Két példát mondok erre az esetre. Több alkalommal fordult elő az, hogy céges rendezvényeink alkalmával, amikor a megrendelőnk és csapata egy teremben volt tréningen, a terem előtt pedig a kávészünet fel volt készítve süteményekkel, üdítőkkel, mindennel együtt, valamint nem csak mi voltunk az adott folyosón, hanem mellettünk is volt egy tréning, valamint egy harmadik tréning is volt egy másik teremben, és ugyanez a folyosón volt a másik két tréningnek is a közlekedő folyosója. Ha nem lettünk volna ott rendezvényszervezőként, és nem vigyáztunk volna a büfére, a kávészünetre, akkor a másik két cég, amelyik kijött a termekből, azonnal lecsapott volna a mi kávészünetünkre, és tulajdonképpen elfogyasztotta volna, megbontotta volna azt az egységet, amely a mi teljes kávészünetünk volt. Ebben az esetben, hogyha nincs egy ember, akár a cégtől, aki odafigyeljen ezekre a részletekre, akkor nagyon-nagyon veszélyes lehetett volna a szituáció. Tegyük fel, nincs senki. A másik csapat megissza a mi kávészünetünket, a büfénket. Ebben az esetben mi a csodát tudott volna a megrendelő tenni? Oda megy a szállodához, hogy térítsék meg a kárát, amely tulajdonképpen csak anyagi kompenzáció lenne. Azt nem tudja kompenzálni, hogy a tréningről kijövő éhes, szomjas csapat és annak résztvevői nem tudnak enni, nem tudnak inni, és fel vannak háborodva, hogy kitette ezt velük. Tehát ott esetleg a szálloda azt mondja, hogy jó, kompenzálja anyagilag, és a másik cégtől behajtja azt az adott pénzt, amelyet ők ott elfogyasztanak. De mondhatja a szálloda azt, hogy sajnálom, én nem fogom ezt kompenzálni, nem tudom, nem akarom, beszéljék meg a másik céggel. Ebben az esetben viszont az fordulhat elő, hogy a másik cég azt mondja, hogy kérem szépen, én ezt nem rendeltem meg, hogyha a csapatom megette, megitta, akkor a csapatom minden egyes tagjával ön, mint károsult, beszélje meg azt, hogy ők ezt ki fogják fizetni önnek. Tehát az egész tulajdonképpen, hogyha belegondolunk, biztos, hogy nem tudna működni. Frusztráltak lennénk, anyagi kár érne bennünket, és mindenképpen hangulatilag egy nagyon-nagyon rossz paszba kerülnénk azáltal, hogy mi számítottunk valamire, és az nem teljesül, illetőleg tulajdonképpen, ha belegondolunk, akkor a lelki világunk is károsodik abban, mert valaki elpusztította azt, amit mi felépítettünk, illetőleg azt, amire mi számítottunk. Egy másik alkalommal, akkor, amikor mi egy céges rendezvényt csináltunk egy adott szállodában, és ott volt egy másik rendezvény is, a másik rendezvénynek a vezetője, ezt nem tudom, hogy tréner volt-e, vagy éppen a cégvezető, felháborodva és kiabálva jött oda a recepcióhoz, hogy az ő termét, amit megrendelt korábban, azt valaki más elfoglalta. Magyarul egy olyan teremben, egyébként ez egy dohányzó rész volt, amit ő elvileg lefoglalt. Tehát gondolom megírta, letelefonálta az adott szállodának a szélszesével, az a terem neki nem volt lefoglalva. Elképzelhető úgy, hogy volt egy foglalt tábla magán a termen, hogyha a személyzet az információt jól kapta meg, és utána jól teljesített. Lehet, hogy volt ott egy foglalt tábla, de igazából a vendégek nagy részére az jellemző, hogy táblákat, meg irányító táblákat, meg tiltó táblákat figyelmen kívül hagy, és azt csinál tulajdonképpen, amit akar. Tehát az adott cég nem tudott bemenni a megrendelt termébe, igazából teljesen mindegy, hogy ki hibázott ebben az esetben, de ők azt a dolgot, amire számítottak, nem tudták megtenni. Minden egyes ilyen rendezvényre javaslom azt, hogy feltétlenül egy vagy több személyt jelöljenek ki arra, hogy az előre megrendelt és előre megtervezett dolgokat lépésről lépésre és kézben tartva, előre kalkulálva és előre tervezve, lépésről lépésre valósítsanak meg, kontrollálják, és figyeljenek oda minden egyes olyan szituációra, amikor például egy ilyen nyílt kávészünet esetében valaki a kávészünetet megkóstolhatja, elpusztíthatja, eltüntetheti. Tehát feltétlenül legyen egy személy akár cégen belülről, de leginkább azt javaslom, hogy mindez egy céges rendezvényszervező legyen.